Mindenkit szeretettel köszöntünk. Belevágunk egy olyan kétnapos előadásra és meditációkkal, illetve egy-két gyakorlattal tűzdelt tanfolyamra jöttetek, aminek azt a címet adtuk már évekkel ezelőtt, hogy alapszeminárium, vagy alaptanfolyam. És ezt mindenki félreérti, mert azt hiszik, hogy hát itt olyan dedó van, hogy ide már nem kell jönnöm, hát már annyi helyen jártam, meg annyi videót megnéztem, és annyi könyvet elolvastam. Mégis maradtunk egy kicsit ennél az elnevezésnél. Mert amit mi itt át szeretnénk adni, és amit el fogok mondani, illetve amit egy kicsit gyakorolni is fogunk, az akármilyen furcsa, de a legmagasabb szintjének, a tudatosság legmagasabb szintjének az alapjai. Tehát nem a spiritualitás, vagy nem az ezotéria alapjai, hiszen azok köztudottak, vagy közkincsek már gyakorlatilag, majdnem azt mondtam, hogy közhelyek, de tulajdonképpen Magyarországon már sokszor a csapból is ez folyik. Mi szeretnénk azt az információ halmazt, amit eddig megkaptál a világból, azt szeretnénk először is egy nagyon egyszerűen, hétköznapi nyelven megfogalmazottan egy táblázatba foglalva átadni, ami abban fog segíteni, hogy mindaz, amit eddig olvastál, tanultál, megnéztél a YouTube-on, és így tovább a spiritualitásról, az önismeretről, az ezotériáról, a szellemtudományokról, akár bármi, mindegy, hogy hívjuk, nagyon sok irányzat van. Tehát ezeknek egy letisztult, egységes képpé sikerüljön az elmédbe ezeket szépen összerendezni. Ez a cél. Ez a 2 nap abban fog segíteni, hogy minden eddigi tanulmányaidat, még a legmagasabb szintű spirituális tudásról is egyetlen egy egységes rendszerbe helyezze, alkalmazható módon. Jó, ez egy nagyon fontos cél, hogy alkalmazható legyen ez a tudás, és ehhez például segítségünkre lesz egy táblázat, amit föl fogok írni erre a kis táblára, és én azt tanácsolom, hogy akár magadnak is majd a táblázatot írd le, vagy fényképezd le. Érdemes lesz lefényképezni, hogy meglegyen, mert hosszú távon is újra meg újra vissza lehet hozzá térni, és bármilyen új információt is hallasz, vagy tanulsz ezekről a dolgokról, azt be fogod tudni ebbe a táblázatba illeszteni. Az a célunk, hogy a táblázattal együtt ne csak egy elméleti anyag álljon össze, és minden eddigi tanulásod és tanulmányod úgymond kerüljön egységbe, rendeződjön szépen össze és váljon megérthetővé, hanem az is célunk, hogy ez gyakorlati legyen, ahogy mondtam. A gyakorlat alatt azt értem, hogy fogunk csinálni olyan meditációkat, belső csend gyakorlatokat, és olyan egyéb intuitív gyakorlatokat, amelyek abban segítenek, hogy a táblázatban foglalt és az elméletben elmondott anyag az kézzel fogható, megélhetővé váljon. Mert ami kézzel fogható és megélhető, tapasztalható, fizikai szinten is még érzékelve, az onnantól kezdve a tied lesz, az valóság lesz számodra, és minden tudatszintre tudod alkalmazni. Jó? Tehát ez is egy fontos célja lesz. Ezért viszont, hogy ez sikerüljön véghez vinnünk, mert sok infóról és gyakorlatról van szó, nagyon intenzívvé tesszük ezt a 2 napot. Jó? Tehát kicsit a szokottnál intenzívebb lesz. Fölvesszük videóra és hangra is, ami elérhető lesz. Jó? Tehát a videó a vágás után értelemszerűen fölkerül majd a internetre is, tehát nyitott lesz. Nem most azonnal, hanem lehet, hogy hónapok múlva, vagy fél év, vagy 1 év múlva, de szeretnénk majd hosszú távon nyilvánossá tenni. Ráadásul több nyelven, mert kérik sok országba ezeket az anyagokat, és a hanganyagot pedig majd Elvira, aki ugye most szedte itt a belépőket, már biztos megismertétek, ő, illetve a stáb ezeket e-mailen, aki kért ilyet, az meg fogja kapni a hanganyagokat, tehát az hamarabb meg is lesz. Jó? Tehát tudtok ezzel utána dolgozni, és az itt elhangzó meditációk, mivel meg lesznek, otthon is tudsz vele gyakorolni. A figyelmeteket fölhívjuk arra, hogy a YouTube-on Varga Tamás Miron néven vannak fönt
videók, azokat nyugodtan nézzétek meg. Azok régebbi videók, hát egy ilyen 1,5-2 éve készültek a Szecsei Miklósnál többségük, tehát azokat is nyugodtan meg lehet nézni, és ott van egy meditáció gyűjtemény is, tehát azokból a meditációkból is nyugodtan tudtok használni, sőt érdemes használni minél többet. A mai nap még egy-két ilyen ügyrendi dolgot azért el kell, hogy mondjak. Ma ugye 10-kor van kezdés, holnap is 10-kor kezdünk, ma 6 órakor tervezzük befejezni, holnap pedig 5 órakor tervezzük befejezni. Mind a 2 napot egy 1 órás, nagyjából 3-4 óra, 1 órás meditációval zárjuk. Lesz mind a 2 nap 1 óra körül, 1 óra 1:45, nagyjából így szokott lenni, egy 3 órás ebédszünet. Aki el akar menni ebédelni, az itt a közelben a Keleti találja, vagy a Garai piacon is vannak kifőzdék, illetve ha átmentek itt a Récsei centrumba, akkor ott is van egy kifőzde, tehát tudtok enni meleget is, vagy hát aki hozza magával, az még egyszerűbb. 1,5 óránként tartunk mindig 4 óra szünetet. Jó, és még egy ügyrendi dolog talán, hogy én a szünetben nem válaszolok kérdésekre, tehát a szünetre nekem is szükségem lesz, viszont a párom itt van, őről annyit kell tudni, hogy ő egyébként mielőtt mi még találkoztunk, már akkor halottlátóként működött, halottlátóként és látóként, és mint ilyen nagyon pontos. Tehát nyugodtan rá lehet bízni magunkat arra, amit lát. Én még soha nem csalódtam abban, amiket így megnézett és amiről informált, tehát működik. Nyugodtan beszélgessetek vele, ha úgy érzitek a szünetbe, tehát inkább őt támadjátok le, ne engem. Nagyon szívesen segít nektek, és most túl azon, hogy ő is tudja ezeket, és gyakorolja mindazt, amit tanítok, nagyon szeretettel foglalkozik emberekkel, és azzal a képességével kiegészítve foglalkozik mindenkivel, ugye, amitől beszélünk, így sokkal hatékonyabb sokszor a tanácsadás is, jó? Van itt azért a sorok közt 1-2 kollégánk, akikhez még lehet menni. Bertalan, mutasd be magad, légy szíves. Ő táplálkozási szakértő, természetgyógyász, és mint táplálkozási szakértő az egyik a legjobb az országban. Mert ő előtte még ilyen állattenyésztését, vagy mit végeztél? Meg agrármérnök is, na szóval ilyesmi. Tehát ő azt is tudja, hogy termelődik meg az a növény, meg az a hús, és hogy kerül az asztalodra, és utána mi történik vele, tehát így az egész sort átlátja, és nagyon nagy tudással rendelkezik, meg ő az, aki ugye az NLS programban is a szakmai vezetőnk, tehát őtőle is nyugodtan lehet ilyen jellegű kérdéseket kérdezni a szünetben. Nem baj, hogy így... Jó? Köszönöm. Jó, tehát ezek, ami az ügyrendi dolgok, ezeket mindig el szoktuk mondani nyitásként, most is elmondtam, és akkor most még egyszer üdvözöllek benneteket szeretettel, és bele is vágnánk, de mibe is vágunk bele? Az ember legbelsőbb programjai mindig a fejlődésre, az újdonságra, a tanulásra, és egészséges psziché esetében mindig a kutatásra, újabb és újabb dolgok megismerésére, a környezet feltárására, felfedezésére ösztönöz belülről. Az az ember, aki lelkileg és mentálisan egészséges, aki nem tört meg, és hallgat ezekre a belső késztetésekre, intuíciókra, az az ember mindig egy kereső ember, és ha megtalálta a helyes útját, akkor onnantól kezdve pedig egy önmagát felépítő, önmagát fejlesztő emberré válik, aki az egész életét ezzel tölti valahol, mert ugye ennek az útnak csak eleje van, vége nincs. Nagyon fontos, hogy az erre az útra térő emberek sokszor érzik úgy, hogy ők azok, akik nem jól működnek. Vagy betegek voltak, és egy betegség indította el őket, vagy valamilyen trauma,
vagy valamilyen gyászesemény indítja, vagy vesztesség indítja el ezeket az embereket sokszor a önfejlődés, az önismeret útján. De az a tapasztalatom, hogy azok az emberek, akik valóban tesznek lépéseket, és nem csak az információ fölhalmozásában, hanem adott esetben saját belső világuk formálásában, ők jóval egészségesebbek, mint a társadalom többi része. És ezt így most így elő is vezettem, ugye ez legyen az alapgondolat a mai nappal kapcsolatban, hogy akik itt vagyunk, mi jóval egészségesebbek vagyunk, mint akik kint maradtak. Mint a társadalom nagy része, amelyik beletörődik a úgymond sorsába, mindenki másra fogva adott esetben a kudarcait vagy a hiányait. Én azt mondom, hogy akik itt vannak és akik tesznek magukért, ők egészségesebbek. És ez legyen egy olyan alapgondolat, amivel egy picit magadat is erősíted, mert hogy az az út, amit most föl fogok vázolni, és a tudatszinteket, amikor itt föl fogjuk írni, ott mindig kiderül, hogy hát azért vannak hiányaink, van mit tanulni, van hova fejlődni. De még így is szeretném, hogyha ott lenne benned mindig ez a bizonyosság, hogy jó helyen vagyok. Tehát én vagyok az egészséges, és az az egészséges, ha ilyeneket érzek. Tehát ha néha úgy érzed, hogy nem vagy elég ügyes, vagy nincs elég tudásod, vagy minél többet tanulsz, annál többet kéne, akkor azt mondom, hogy ez egy egészséges érzés. Tehát ne keseredj el emiatt. Attól, hogy néha úgy érzed, nem vagy olyan erős, ilyen, olyan, amolyan, mint adott esetben a társadalomban sokan magukat előadják, akkor se legyenek semmiféle magaddal szembeni elvárások vagy negatív megfogalmazások, mert igen, az, hogy itt vagy, ez jelzi, hogy te az egészségesek közé tartozol, akik tesznek magukért. És ezt majd később erre vissza fogunk térni, le fog esni, hogy mennyire fontos ez a dolog, és mennyire csak magadon fog múlni, hogy a spiritualitásban, vagy mondom inkább így, a tudatosságba mennyire tudsz eljutni. És itt mindjárt az elején szeretnék néhány alapfogalmat tisztázni. Ez az egyik, az ezotéria, a spiritualitás és a tudatosság fogalma. Ez 3 szó. Szeretünk magyarul beszélni, ezért próbálunk magyarul mindent lefordítani. Miért? Mert magyar emberként, a magyar anyanyelvet használva az elméd azt az információt tudja csak fennakadás nélkül befogadni és elhelyezni a maga helyére, amit magyar szavakkal fejezünk ki. Ezért az ezotéria szónak a tisztázása, hadd történjen meg, ez annyit jelent, mint belső tudás. Vagy beavatott, ahogy mondanánk magyarul. Valamilyen belső tudásba beavatott, belső tudást megkapta valaki, na akkor ő az ezoterikus, vagy az ezotériás ember. De ez az ezotéria, ez mindenképp azt jelenti, hogy valamilyen belső tudásnak a birtokosa. Ha nagyon magyarul akarok beszélni, akkor még azt is lehetne elemezni, hogy mit jelent az, hogy belső tudás. Tehát nem csak azt jelenti, hogy valamilyen körön belül, de jelentheti azt is, hogy magadon belüli tudás. Jó? Ezen is majd egy kicsit érdemes elmélkedni, mert hogy az igazi tudás, a bölcsesség, ami egyébként egy erény, majd erről lesz később szó, a bölcsesség az csak belülről fakadhat. Jó? Az okosság, a lexikális tudás, az jöhet a kívülről. Jó? Mert elolvasol 1000 könyvet, veszel egy könyvtárat magadnak, vagy megnézed a YouTube-ot, rengeteg tudáshalmazt rád fog zúdítani, ami nem a te tapasztalatod, ami nem a te élményed volt, nem te találtad ki, nem neked esett le, nem a te intuíciód volt, csak kaptad. Olyankor legfeljebb az intuíció, amikor olvasol ilyen könyveket, megerősíti, érzed, hogy libabőrös vagy, és lelkes vagy, érzed, hogy hoppá, ez nagyon jó, ezt lopom, de igazából az még mindig nem a te bölcsességed. Nem tudom, így érted-e. A te bölcsességed az lesz, amit te tapasztaltál meg, és kognitív tudatossága, tehát ez a kogníció, ez a tudatosság, tehát tudatosan te azt megfogalmaztad, értelmezted, magadévá tetted, és alkalmazod, na az a bölcsesség, az lesz a tudatosságod. Tehát az, hogy valaki ezoterikus tudással teletömi a fejét, attól az nem fog működni az életébe, és sajnos ezt az ezoterikus közösségek nagy részében lehet is látni, hogy akár éveken át járnak mesterekhez, tanítókhoz, akiknek egyébként az életében működik,
de az illető ezt csak külső tudásként kezeli, nem tudatosság szintjére emelve. Tehát az elmében, mint okosság ott van, mint lexikális információ ott van, de nem épült be, nem használja. Jó, ez az ezoterikus tanításokról ennyit. A spirituális tanítások, vagy a spiritualitás, egy másik ilyen szó, amit nagyon tisztázni kell, a latin spirit szóból származó spiritualitás azt jelenteni, hogy a spirit szerint élő, a spirit szerint eljáró ember, az életét azt szerint élő ember, de mi is ez a spirit? Ez magyarul a szellem szó. Jó, tehát nem a lélek. És ezt nagyon gyorsan tisztázom, mert Magyarországon a lélek és a szellem szavak szisztémásan keverve jelennek meg a tanítók nagy részénél is. És ez önmagában elég ahhoz, hogy az emberek többsége, vagy a hallgatóik többsége soha nem lesz szellemi ember, nem lesz spirituális ember, ha már így a latin spirit szóval dolgozunk. Nem tudom, milyen nyelven beszéltek, gondolom a latin az viszonylag ritka, de talán többen beszéltek olaszul. Ki beszél esetleg valami új latin nyelvet? Akkor kérdezem így. Spanyol, olasz, vagy angol nyelv. Na, az már több van. Itt az angolban ugye ez a spirit szó. Tehát nem a soul, hanem a spirit. Jó? Ez ugyanígy megvolt Jézus idején az arámi nyelven, ugye ő úgy beszélt, ott is a ruach és a pneuma, az két külön dolog volt, a pneuma átment a latinba is, aztán ott van ugye az animé szó is a latinban, ami a lelket, az érzelmek, az indulatok, a vágyak, az akaratok világát jelzi, és az nem ugyanaz, mint a szellem, tudnék a spirit, vagyis a szellem, a ruach, ahogy a Bibliában szerepel, az eredeti nyelven, az életről életre újra és újra inkarnálódó örök részünk. Az igazi lényünk, a fénylényünk. Talán ismerős ez a fény-lény kifejezés. Minden ember egy fénylény, és az a részed, ami a fénylény, az a szellemed magyarul, tehát a magyar szellemnek hívja. Jó? Nem az, ami kísért, azt is tisztázzuk, mert ami kísérteni szokott, az itt ragadó szellemek, mert vannak, akik itt tudnak ragadni, tehát 45 napon belül nem távoznak, vagy 49 napon belül nem távoznak a fénybe, azok itt tudnak ragadni, és őnekik az asztrál testüket látják általában szellemként, az érzékelik, tehát még az is egy külön tisztázásra szoruló fogalom, de most már nem megyek bele. Ha nem tudom, tanult-e valaki parapszichológiát köztetek? Van itt olyan? Nincs. De van. Jó. Akkor te tudod, miről beszélek. Tehát az asztrál hernyó jelensége, meg az asztrál test jelensége. Tehát... Igen, igen, így van. Ami a lényeg, én nagyon következetesen a lélek és a szellem szót szét fogom választani, és ha ezt a két szót magadban tisztázod, és megérted, hogy nem ugyanaz a kettő, akkor nagyon-nagyon sok minden már ettől a helyére fog kerülni a fejedben. Jó, mert a lélek az nem örök. A lélek szavunk a lélegzéssel, a légzéssel azonos. Tehát a lélegzés, a légzés, a lélek az élethez kötődik, a testhez, az anyaghoz, az anyag működéséhez, az anyag egyik működtető minősége. Olyannyira, hogy a szent iratokban, már a védikus iratokban is szerepel, de a Biblia is hozza, meg még a Korán is leírja, és ugyanígy tanítják például a indusok is, hogy a lélek a vérben van. Nem tudom, erről hallottátok-e ezt a kifejezést, tehát a lélek a vérben van, amit ma a biológia úgy fogalmaz meg, hogy a lelked, beleértve, ami ebbe tartozik, az érzelmeket, indulatokat, vágyakat, sőt, még az akaratokat is, tehát hogy mit akarsz, ez a vérben hormonként szabadulnak föl. És ma az orvostudomány, a tudomány be tudja azonosítani, hogy például egy félelem esetében adrenalin, egy boldogság érzetében megint más hormon, és így nagyon sok hormont ismernek, és a hormonok jelenléte a vérbe elmondja, és nagyon szépen leírja, hogy milyen az egyénnek a lelki, vagyis az asztrális élete. Jó?